Engedd, hogy újra lássam, hogy hol hibáztam. Adj egy új esélyt, utolsó szenvedélyt. Hisz kell, hogy lássam, hogy miért hibáztam. Kell egy új esély, hogy minden véget ér. Ha nem vigyázol rám, ha érzek itt a fény. Ha nem vigyázol rám, ha minden véget ér. Sziasztok és jó szórakozást kívánok mindenkinek az elkövetkezendő fél órában. Nos, ez az új esély mindenkinek megvan. Természetesen nem arra vagyunk kíváncsiak, hogy ki hol hibázott. A Kunszentmártoni képeket szeretnénk fölidézni az 1997-es év 6. hónap 21. napjáról. A Kunszentmártoni roncsderbiről, az országos bajnokság 4. futamáról. Már előző este, illetve a délelőtt során gyülekeztek a versenyzők a depóban. 39 versenyző fogadta el a rendezők meghívását név szerint. Fényes Attila, Balogh Csaba, Szűcs Bálint, Bozsák Lajos, Csernus Endre, Földes Csaba, Kotogány Tamás, Farkas Mihály, Morvai Krisztián, Herceg József, Szűcs László, Bozsák Lajos, Fodor Imre, Virág Ferenc, Bordás Csaba, Pap István, Fábián Tibor, Domonkos József, Kis József, Fazekas Gábor, Sánta József, Kis Lajos, Faragó Tamás, Takács József, Bányai Zsolt, Kunsági Zoltán, Bőm Zoltán, Cseszkó Csaba, Kis Ferenc, Jovány Gyula, Kovács Imre, Sinka Tamás, Szijjártó László, Csóré Gábor, Szabolcs Róbert, Vince Gábor, Gömöri Ferenc, Nagy Sándor és Nagy József. Tennem azért, ha megkívántam, az is ugyanaz a tény. Mit tegyek, hogyha belekerülök, és a történés csak egyre pörög. A hiba volt, tudom, hiba volt az, hogy úgy viselkedtem, akár egy kamasz. A bűn még nem olyan nagy. Természetesen a roncsderbi látnivalói mellett egyéb érdekességek is voltak a depóban. Messze álltál, rosszul láttál, ölelés nem volt, halucináltál. Nem volt semmi, hát nem kell menni, nem kell a problémát erőltetni. Tudom azt, hogy nem hiszed el, a sztori nem érdekel. Engedd, hogy újra lássam, hogy hol hibáztam. Adj egy új esélyt, utolsó szenvedélyt. A versenyek nagy hőse Szabolcs Róbert megfelelő jó perspektívából. Hogy minden véget ér, ha nem vigyázol rám, ha érzed itt. A depóban elvégezték a 11 órás kezdetig az utolsó simításokat a kocsikon. Ha minden véget ér. Volt, akinek a szabad edzés során mondta fel a motor a szolgáltat, így járt Csóré Gabi is. Engedd, hogy újra lássam, hogy hol hibáztam. Adj egy új esélyt, utolsó szenvedélyt. Hisz kell, hogy lássam, hogy miért hibáztam. Kell egy új esély, utolsó szenvedélyt. Engedd, hogy újra lássam, hogy hol hibáztam. Adj egy új esélyt, utolsó szenvedélyt. Hisz kell, hogy lássam, hogy miért hibáztam. Kell egy új esély, hogy minden véget ér. Ha nem vigyázol rám, ha érzed itt a fény, ha nem vigyázol rám. A depó bemutatója végén következzen egy kis bodybuilder bemutató. Ha érzed itt a fény. Több járművet megcsodáltak a nézők a depóban, így járt az 1-es rajtszámú Nagy Sándor kocsia is, a 2-es rajtszámú Bozsák Lajos kocsijára is nagyon-nagyon sokan kíváncsian voltak. De a gyerekek kedvenc az 53-as rajtszámú Bordás Csaba kocsia.
11 óra 15 perckor kezdődött az időmérő futam, melyből most válogatunk néhány versenyzőt. 22-es rajtszámmal harmadikként indult Szűcs Bálint Kecskemétről. Indul a parti, a Duna parti, tudod nem kéne erről le. A kört 36-25 alatt teljesítette. Minek otthon ülni itt a bungaló? Ennek következtében az első géposztály 9. helyéről rajtolhatott az elkövetkezendő 3 futamban. Ha most nem jössz, lemaradsz, nem vagy itt. Úgy is szeretném, ha lenne szerencsém. 5-ként indult 4-es rajtszámmal Csernus Endre Szegedről. A Szeged Autótele versenyzője, aki nagyon-nagyon jó idővel 32-90-nel ért célba. Ez az első géposztály második rajtkockáját jelentette számára. Eljössz hozzám, míg a parti véget ér. Parti véget ér. Éjjel ott várok rád, érzem, eljössz hozzám, kell, hogy rád találjak még. A ma éjjel vár rég. Igen, már a torkomban a szívem, keresem őt, de sehol sincsen. Elszédülve bolyongok a szobákban, mi lesz ebből? 76-os rajtszámmal rajtolt Farkas Mihály kecskeméterese versenyzője, 39-71-et ment, ez a második géposztály 18. helyére volt elég. úgy is szeretném, ha lenne szerencsém. Éjjel meglátnám, és meg is ismerném. Tudom, nem hagyna el, bárcsak eljönnél. Ott majd várok rád, a hold majd elkísér. Éjjel ott várok rád. És itt van az imént említett Bordás Csaba, 53-as rajtszámmal, akiről annyit kell tudni, hogy 32-84-et ment az időmérők során, amely az abszolút verseny második helyre volt elég. A második géposztályban természetesen ő futotta a legjobb időt. Parti véget ér. Úgy is szeretném, ha Őt követte 16-ként 3-as rajtszámmal Pap István Szegedről, a Szeged Autótele versenyzője. tudom, nem hagyna el. Az ő ideje is nagyon-nagyon jó volt, 600 másodperccel volt gyengébb, mint az imént futott Bordás Csabi. Az ő ideje 32-90 századra ugyanannyi, mint Csernus Endré, így tehát övé a harmadik rajtkocka. Parti véget ér. Éjjel ott várok rád, érzem, eljössz hozzám. 5-ös rajtszámmal vágott neki az időmérő futamnak Fábián Tibor Tompáról. Éjjel ott várok rád, Az ő ideje 33-62 volt, a parti véget ez a saját géposztályában a negyedik legjobb idő. éjjel ott várok rád, érzem, eljössz hozzám, kell, hogy rád találjak még. A ma éjjel vár rég. Parti véget ér. 26-ként vágott neki az időmérő futamoknak. Kunsági Zoltán Kalocsáról az ideje, amit futott, 42-84 volt, ez a második géposztály 24. ideje volt. Parti véget ér. Hát ez volt az időmérő futam, utána ráhangolódtak a segítők, a szurkolók a bemutatkozó körre, néhányan még fagyiztak is. Nem sokkal 13 óra után indult a bemutatkozó kör, Domonkos Józsi kocsija nyitotta a sort, Bányai Zsolt Dömsödről követte, Fábián Tibor és legénysége Tompáról, Bozsek Lajos Papa
vezérletével a két autó, a 2-es rajtszámú és az 54-es rajtszámú kocsi, mindkettő Lajos tulajdona. És érkeznek a kecskeméti fiúk is, Szijjártó László és csapata. És a bemutatkozó körök elengedhetetlen résztvevői, elmaradhatatlan résztvevői Kis Lajos és csapata. Faragó Tomi és Böhm Zoli is itt volt. Ő pedig már Bozsák Lajos, aki készülődik a második géposztály első futamára az 54-es kocsival. Az első sorból igazán nagy nevek indulhattak, így az első rajtkocka, mint már mondtam, az 53-as rajtszámú Bordás Csabáé volt, mellőle a tavalyi második géposztály 5. helyezettje Fodor Imre indulatott 55-ös rajtszámmal, és a harmadik 54-es rajtszámmal Bozsák Lajos. Ez tehát az első sor, igazán neves mezőny. A második géposztályban 25 versenyző indult. Mint látják, majd a rajt után okoz némi kis tülekedést ez a nagy létszámú versenyzőgárda. Zoli próbálja nyugtatni még itt a fiúkat, és kiszáll a pályáról, izzanak a motorok, megtalálja mindenki a gázpedált, és elindul a második géposztály első futama. A célegyenes végén a nagyon tapasztalt Szűcs Laci pördül meg, és fordul ki, Csóré Gábor lavírozik ott mellette, sikerül a pályán maradni, és Szűcs Laci is utána tud menni a mezőnek. Viszont Jován Gyula kicsúszott, mint ahogy látták. Legjobban Bordás Csaba ment el. Nagyon jó rajtolt Fodor Imre is, és Bozsák Lajos is ott volt az élmezőnyben. A második géposztály első futamának hivatalos végeredmény a következő volt, 14. lett 85-össel Sánta József mezőtúról, 13. 64-essel Kis Ferenc Kecskemét, 12. 76-ossal Farkas Mihály Kecskemét, 11. 56-ossal Bányai Zsolt Dömsöd, 10. 97-essel Morvai Krisztián Gyál, 9. 63-assal Szűcs László Budapest, 8. 68-assal Nagy József Nagykáta, a 7. 77-essel Virág Ferenc Kecskemét, a 6. 75-össel Kis József Kecskemét, az 5. 61-essel Herceg József Kecskemét, a 4. 78-as rajtszámmal Szijjártó László Kecskemét, a 3. 55-össel Fodor Imre Szeged Autótele, a második helyen 54-essel Bozsák Lajos Hódmezővásárhely, és az
Első helyen 53-as rajtszámmal Bordás Csaba Budapestről ért a célba. A valóságban nem pörögtek azért ennyire az események, de már itt vannak az első géposztály első futamának részvevői. Nagy Sándor koncentrál az első futamra. Csernus Endre is helyezkedik a kocsiban. A négy madár, aki elhordja, majd én, kisangyalom! Az első sorból két szegedi és egy hódmezővásárhelyi indulatot, két Toyota Celica és egy Kisbogár, Nagy Sándor 1-es rajtszámmal, Csernus Endre 4-es és Pap István 3-assal, de még a második sor is igen előkelő nevek, Fábián Tibor 5-össel, Vince Gábor 17-essel és 14-essel pedig Szabolcs Róbert, a képen Pap Istvánt láthatták. Mivel az első géposztály mezőnye nem oly nagy létszámú, éppen ezért a rajt után nem nagy tülekedés volt, Pap István jött el legjobban. De természetesen ezt az előnyt nem tudta tartani, hiszen a hivatalos végeredmény az első géposztály első futamának. Első helyen végzett Nagy Sándor, Hódmezővásárhely, második lett 5-ös rajtszámmal Fábián Tibor, harmadik helyen 2-essel Bozsek Lajos, negyedik helyen 9-essel Faragó Tamás, Ülő KVG-se az 5. helyen 17-essel Vince Gábor Szeged, a 6-on 14-essel Szabolcs Róbert Budapest KVG-se, a 7-en 8-assal Domonkos József Szeged Autótele, a 8. helyen 6-ossal Kis Lajos, a 9-en 19-essel Balogh Csabi, a 10-en 22-essel Szűcs Bálint, a 11-en 16-ossal Takács József végzett. Az itt lévő versenyzők valamennyinek tetszett a pálya, kemény pálya. Szabolcs Róbert most mászott meg egy hegyet, de egyébként kell feküdt a versenyen. Egy nagy-nagy bukfencéről lemaradtunk. Erről a találkozásról pedig Csupic Zoli nagy örömére lemaradt. Domonkos József. Ez már a befutó, itt pedig egy ismerős arc. Operatőrünk Kéki Zoltán úr a markoló kanalába telepedett, és innen tekintette meg a második géposztály második futamát, amely előtt ismét nagy volt a készülődés. Fodor egy kissé beragadva rajtolt, a legjobban Bozsek Lajos ment el, a második helyen Bordás Csaba, és a harmadik helyen tehát Fodor Imre autózott az első kanyar után. Az élmezőny elment, de a követők egy kis dugót okoztak. Amely a rövid idő múlva a Kotogány Tomi is el tudott jönni, és oszlott a tömeg. A második géposztály második futamának végeredmény a következőképpen alakult. 13. lett 99-essel Cseszkó Csaba Gyáról, 12. lett 61-essel Herceg József Kecskemét, a 11. lett 65-össel Kunsági Zoltán Kalocsa, 10. lett 97-essel Morvai Krisztián Gyál, 9. 69-es rajtszámmal Földes Csaba Nagykáta, a 8. 56-ossal Bányai Zsolt Dömsöd, a 7. 63-assal Szűcs László Budapest, a 6. 85-össel Sánta József Mezőtúra, az 5. 77-essel Virág Ferenc Kecskemét, a 4. 68-assal Nagy József Nagykáta, a
harmadik 54-essel Bozsek Lajos lett, a második 64-essel Kis Ferenc Kecskemétről, és a második géposztály második futamának győztese 55-össel a Szeged Autótele versenyzője Foda Imre. A 99-es rajtszámmal Cseszkó Csaba pihent meg itt a hűvösben. You don't know. I like the colors of the rainbow. Respect is the name of the game. Respect yourself and you never miss your aim. If you... Az első géposztály második futamához Szabolcs Róbert készülődik. You don't know what you don't know. If you wanna go, say no, just go. Respect yourself. Change your mind. Respect yourself. Don't be blind. Respect yourself. And you will see the light. Respect yourself. És természetesen a többiek is. Így Bozsek Lajos is. Don't care about what people say. Believe in yourself and go your own way. Respect, no resignation. Leave the path of isolation. Don't care about what people say. Elindult az első géposztály második futama, Kis Lajos barátomnak még a cipő a kocsi mögött van, ez gyakran elveszítette a verseny során. Itt Fábián Tibor járta meg a dűnéket, Nagy Sándor az élen. Nem így alakult ez a második futamban teljesen azért. A 9. helyen végzett 14-es rajtszámmal Szabolcs Róbert Budapestről, a 8. lett 16-ossal Takács József Gyömrő KVG-se, a 7. lett 19-essel Balogh Csabi Gyömrő, a 6. helyen 6-os rajtszámmal Kis Lajos Gyömrő, az 5. helyen 17-essel Vince Gábor Szeged végzett, a 4. 8-assal Domonkos József Szeged Autótele versenyzője, a 3. helyen 2-essel Bozsek Lajos Hódmezővásárhely, a 2. helyen 1-essel Nagy Sándor, és a győztes 5-össel Fábián Tibor Tompáról. Gömöri Ferenc mutatványát látják 21-essel Kecskemétről nyitott motorháztetővel autózva. Egy kis megálló Nagy Sándor és Faragó Tomi. Közben a tompai fiúk újonganak, hiszen Fábián Tibor itt húzott el, és ez a futam győzelmet is jelentette. Sanyi még megpróbál utána menni. De több száz méter előnyre tett már ekkor szert Tibor, és ez elég is volt a győzelemhez. Nagy Sándor előzött csodálatosan, mégpedig Bozsek Lajost.
A második géposztály versenyzői sorakoztak fel a harmadik futamhoz, és el is indult a futam. Még mindig nagyon-nagyon népes a mezőny, és mindjárt a rajt után ismét egy nagy ramazuri. Az élmezőny természetesen tovább tud menni. A második géposztály harmadik futamának végeredménye a következőképpen alakult. 12. lett 99-essel Cseszkó Csaba Gyál, 11. lett 97-essel Morvai Krisztián Gyál, 10. lett 85-essel Sánta József Mezőtúr, 9. 61-essel Herceg József Kecskemét, 8. 77-es rajtszámmal Virág Ferenc Kecskemét, 7. 63-asra Szűcs László Budapest, 6. 64-essel Kis Ferenc Kecskemét, az 5. 56-ossal Bányai Zsolt Dömsöd, a 4. helyen 68-assal Nagy József Nagykáta, a 3. helyen 78-assal Szijjártó László Kecskemét, a második helyen 55-össel Fodor Imre Szeged, és a győztes a második géposztály harmadik futamában 54-es rajtszámmal a Hódmezővásárhely Bonáci versenyzője Bozsek Lajos. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy Bordás Csaba ezt a futamot végigvezette, véleményünk szerint túlnyomta a gázt, és itt ebben a kanyarban szétszakadt az autó. Éppen itt. Ez az elsőségébe került. Úgy ebben a futamban, mint az összetettben. Indul az első géposztály harmadik futama. Csernos Endrének is sikerült alkatrészt szerezni. Minden esetre 14-es rajtszámmal Szabolcs Robi ment el nagyon fantasztikusan, de legalább olyan jól rajtolt Fábián Tibor is. Az első géposztály harmadik futamának végeredmény egyébként a következőképpen alakult, itt éppen Bozsek Lajos ment fel a dűnére, 12. lett 2-es rajtszámmal Bozsek Lajos, 11. 5-össel Fábián Tibor, Tompa, 10. 21-essel Gümmöri Ferenc Kecskemét, 9. 16-ossal Takács József Gyömrő, 8. 22-essel Szűcs Bálint Kecskemét, 7. 19-essel Balogh Csaba Gyömrő, 6. 17-essel Vince Gábor Szeged, 5. 8-assal Domonkos József, itt pedig Bozsek Lajos gumi nélküli kereke, 4. 6-ossal Kis Lajos, 3. 14-essel Szabolcs Róbert, 2. 4-essel Csernos Endre, és a győztes az első géposztály harmadik futamában Nagy Sándor volt. Ez pedig már a szuperfutam képe, egy nagy-nagy ramazuri, itt mindjárt induláskor. Hello, Time Boy. A nagyok közül, mint látják, Fábián Tibor jön el nagyon-nagyon jól, Mission Return to Paradise. de már ott van szorosan a nyomában Nagy Sándor. Egy hatalmas borulás, a bemutatója Kis Lajos, a tank kiszakad, a kocsi fejen állva, néhányan még elmennek mellette, egy nagy-nagy tumultus. Szűcs Laci is itt arra szolgat, Bozsek Lajos is megérkezik, a tűzoltók próbálják talpra állítani, és Lali integet mindenkinek, a családnak, jól vagyok, ennek mi is örülünk. Nagy Sándor húzott el, itt pedig Bozsek Lajos 54-essel, az Audival Fábián Tibor. A szuperfutamot egyébként Nagy Sándor nyerte, a második helyen Csernos Endre, a harmadik Bozsek Lajos lett. Ez pedig már az ünnepélyes eredményhirdetés. Visszatérés a paradicsomba, a Return to Paradise énekli a nóta, és a második géposztály hivatalos végeredményen Bozsek Lajos győzött, második Fodor Imre, a harmadik pedig Szijjártó László kecskeméti versenyző lett. Ez pedig már az első géposztály dobogója. A tetején Nagy Sándor, Hódmezővásárhely, Fábián Tibor, a második és Bozsek Lajos a harmadik helyen. Az elmaradhatatlan Pezsgőfürdő.
És a szuperfutam győztesei Nagy Sándor, Csernos Endre és Bozsek Lajos. Ezzel mi is elköszönünk, ez volt a Kunszentmártoni Roncsderbi. A műsort készítette Kéki Zoltán operatőr, a hangot Szabó Zoltán mondta alá. Sziasztok!